Szeretettel köszöntelek! Sok dió volt itthon, ezért úgy gondoltam, hogy méltó helye lesz egy finom tortában. A tésztába és a krémbe is tettem belőle. Szerintem isteni finom lett, szívből ajánlom, hogy készítsd el te is. Ha tetszik, kérlek lájkold majd a videót. Ha a többi receptemre is kíváncsi vagy, iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm! A piskótát 24 cm átmérőjű tortaformában sütöttem, ehhez szükség lesz 12 tojásra, 360 g cukorra, 180 g lisztre, 180 g darált dióra és 6 g sütőporra. A tojásokat egészben szoktam felverni, de ha neked jobban tetszik úgy, ha szétválasztod, akkor nyugodtan csináld úgy. Menet közben hozzáadagoltam a cukrot, és együtt habosítottam tovább. Ha menet közben megnézed, és még híg, akkor tovább kell verni. Ez több percet vesz igénybe, de nem szabad lespórolni az időt, különben nem lesz szép magas a piskóta. Akkor lesz jó, ha szépen megnőtt a térfogata, kifehéredett és lágyan, lassan folyik le a habverőről. A sütőport hozzákevertem a liszthez, és beleszitáltam őket a masszába. Általában a piskótához nem szoktam sütőport használni, de mivel a liszt mellé most dió is kerül, így bebiztosítottam egy kevés sütőporral, hogy szépen megnőjön a tészta. Óvatosan belekevertem a lisztet, majd a darált diót is. Egy 24 cm átmérőjű tortaforma alját és oldalát kibéleltem sütőpapírral, és beleöntöttem a masszát. 150 fokra előmelegített sütőbe tettem, és körülbelül 90 perc alatt készre sütöttem. Lényeges, hogy ne legyen magas a hőfok, hogy sütés közben szépen egyenletesen tudjon emelkedni. Közben nem szabad kinyitni a sütő ajtaját. Amikor megsült, pár percig még a formában hagytam, majd levettem róla a keretet. A tetejével lefelé fordítva hagytam teljesen kihűlni. A krémhez 120 g kukorica keményítőhöz hozzáadtam 300 g cukrot, és több részletben beleöntöttem 1 liter tejet. Majd folyamatos keverés közben sűrű pudingot főztem belőle. A keményítő helyett használhatsz pudingport is. Amikor elkészült, tányérba öntöttem, lefettem fóliával, és így hagytam teljesen kihűlni. Amikor kihűlt, habverővel kihabosítottam, majd hozzáadtam 500 g szobahőmérsékletű vajat, és együtt habosítottam tovább. Ha hidegebb a vajad, akkor mindenképp habosíts fel külön is, mielőtt hozzáteszed a pudinghoz. Ebből a krémből kivettem 500 g-ot, és félretettem a burkoláshoz. Maradék krémhez pedig darált diót kevertem. Én körülbelül 70-80 g-ot tettem bele, ezt tetszés szerint változtathatod, attól függően mennyire szeretnéd diósá tenni. Mivel a tésztában is van dió, ezért a krémbe már nem tettem olyan sokat. A piskótát 4 lapba vágtam. A lapokat egyenletesen megtöltöttem a krémmel.
Nem muszáj keretbe tenni, anélkül is szépen be lehet tölteni. A tetejére mindig azt a lapot teszem, ami egyébként a piskóta alja volt, így szép egyenes lesz a kész torta teteje. Hűtőszekrénybe helyeztem legalább 1 órára, hogy a krém megdermedjen benne. A félretett dión nélküli krémmel pedig bevontam az oldalát és a tetejét. Ezután már tetszés szerint díszítheted. Én darált dióval vontam be, a tetejére pedig csokidíszt és diót tettem. Remélem neked is tetszik, és kedvet kaptál az elkészítéséhez. A Facebookon az Edit kedvenc receptjei oldalon már nagyon sok receptem van fent, ha van kedved, nézd meg őket. A diétás ételeket pedig külön gyűjtöm a Repeta diétás és finom oldalon. Köszönöm, hogy megnézted a videót, legyen szép napod!